Én úgy gondolom, hogy olyan szereplőket válogatunk össze, akár a hazai, akár a külföldi résztvevőket, hogy nem lehet csalódni senkiben. Hát igen. Ha valaki igazi igényes jazzzenét akart hallgatni, az mindenképpen ellátogatott május 7-én Ceglédre, a 17. dobosgálára, ahol olyant láthatott, amit sehol máshol. A Billy Cobham hogy mondott igen? Amúgy könnyen elmegy bárhova? Úgy mondta, hogy igen. Ez a dobos Rambo kendővel a homlokán, tehát nem más, mint maga Billy Cobham, a jazzdop királya. 1944-ben született Panamában, majd szüleivel 3 éves korában New Yorkba költözött. 1965-től 68-ig az amerikai hadsereg zenekarában dobolt, majd 69-ben megalapította a Dreams nevű jazzrock formációját. Ezt követően Miles Davis lemezfelvételén működött közre, 1971-ben John McLaughlin Mahavishnu orkesztrájához csatlakozott. 73-ban megalapította saját együttesét, legnagyobb sikerét az első, 1973-ban kiadott Spektrum című lemezével érte el. Ide Ceglédre felesége társaságában érkezett, aki egyben a menedzsere is, aki nem engedte nekünk a dobos férjét nyilatkozni, így meg kell elégednünk a muzsikájával, amit playback kísérettel adott elő. Egy drága zenész? Én azt mondanám, hogy nem olcsó, tehát azért 40 év az élvonalba lenni, az mindenképpen valamiféle erőt jelent, még akkor is, hogy már korban a 70-hez közelít. Ha ütőhangszerekről vagy jazzről van szó, akkor mi magyarok sem vallunk szégyent. Cegléden volt például a Thunder Duo, amit Horváth Kornél és Dörnyei Gábor alkotott, akik olyan ütőhangszer muzsikát, pontosabban 21. századi ütős kamarazenét varázsoltak a színpadra, amit állítom, hogy sehol nem lehet hallani a világon. Önök hogy találkoztak? Ön Angliában él, jól értem, nem? Igen, én Angliában élek, de a mi ismerettségünk az sokkal régebbre tehető, ugyanis 17 éves koromban volt először szerencsém a Kornéllal játszani, ami igencsak nem tegnap volt. Úgyhogy gyakorlatilag tanítottam Kornél fiát dobolni, és helyettesítettem egy fantasztikus zenekarban, amit László Attila Bandnek hívtak az akkori felállásban, és minden az ismerettség, tehát 17 éves koromtól, de gyakorlatilag már 15 évvel ezelőtt, hogy ismerjük egymást. Milyen gyakran tudnak próbálni? Hát ez ugye elég problémás, hiszen Gábor egyrészt Londonban él, azt mondja, hogy London a székhelye, de most tulajdonképpen világpolgár, hiszen minden nap játszik, és lehet, hogy éppen most Dél-Afrika, holnap után Kína, utána nem tudom, Münchenbe éppen, ugyanis egy világ körüli turnézó csapatban játszik, illetve produkcióban a Michael Jackson Thrillerben. Ez egy tribute show, és a Michael Jackson legnagyobb slágerei vannak benne, ez egy óriási, egy ilyen színpadi show, 4 kamionnal járunk, és ez a világkörüli turné, már 2,5 éve ebben a turnéban vagyok, amikor... De nem jazz dobolni kell, hanem... Nem, ez egy pop rock, amit én szintén nagyon-nagyon szeretek, ugyanúgy, mint a jazz vagy a funkit, vagy bármi élő hangszeres zenét ugye nagyon szeretek, és óriási élmény, igen. Az est második meglepetése, legalábbis a számomra, Balogh Roland és a Finucci Brothers Quartet produkciója, akik fusion jazz zenét játszottak, és nem is akárhogyan. A zenekarról még annyit jó tudni, hogy minden tagja kiváló művész. A 2010-es Prima Primissima díjas Balogh Roland az együttes gitárosa, aki a 2009-es évi Montreux jazzgitárverseny első helyezettje. Mindannyian gyerekkorunk óta ismerjük egymást, úgyhogy
ez abból született, megértjük egymás gondolatait, egymás dallamait összerakjuk, és ebből született a zenénk. Roland ikertestvére Zoltán a zenekar zongoristája, aki szintén elképesztő muzsikus. 2010-ben 3. helyezett lett Montreuxban, de ő a legtöbb dal szerzője is. Ki kísérkép, vagy ez hogy szokott lenni? Hát ez mindig úgy történik, hogy először van egy téma, amit eljátszunk a dal, amit írtunk, aztán valamelyikünk szólózik, és amelyik éppen szólózik, azt kíséri éppen a másik. Tehát ha ő játszik, akkor én kísérem zongorán, ugyanúgy a útó, basszusgitáron és dobon, tehát itt a szólista van mindig előtérben. Az előző kérdésre válaszolva, engem kísérni. Ne, viccelt, ne. Ezt akartam kérdezni, hogy nincs túl sok húr ezen a gitáron? Ezt az orci piacon vettem. Hát ez egy 6 húros basszgitár, ez egy John Patitucci modell. És hogy lehet megjegyezni ezeket a futamokat? Vagy ez is séróból nyomtoljátok? 15 év gyakorlás. Tehát 15 év alatt... alatt elkezdem, akkor 15 év. mindig van esély, de egy 10-15 év múlva biztos vagyok benne, hogy Ezt még meddig lehet művelni? A végletekig, a zene az végtelen. Egy életen. A 6 húros basszusgitárt Horváth Plutó József nyúzza, aki szerintem a világ bármelyik jazz zenekarában megállna a helyét. Elhatároztam, hogy csinálok egy saját zenekart. A két úriembert, a két egyformát magamhoz hívtam erősítésnek. És Bordás Józsefet, aki a doboknál kalimpál. József amúgy szintén élvonalbeli előadóművész, tanár és a Dob magazin szakírója. Nagyon hosszú próbaidőszaknak az eredménye egy ilyen lemeznek az elkészítése, illetve mi már együtt jártunk iskolába, együtt kezdtük ezt az egészet. Együtt voltunk Babos Gyula zenekari gyakorlatán, és ez gyakorlatilag egy zenekari gyakorlatnak a végterméke, hogy rá 10 évre így 4-en testvéri szeretetben el tudtunk készíteni egy lemezt. Roland és a Zoli, mint láttátok, egypetéjű ikrek. Innentől kezdve minden gondolatuk egy, és együtt komponálják a műveket, és a Horváth Plutó Józseffel mi 10 éve egy ritmus szekció vagyunk. Az Zolék elhozzák a darabot, megmutatják, hogy mit szeretnének, és mi ehhez hozzátesszük a groove-ot, hozzátesszük az alját. És ennek az egésznek, ennek a 4-esnek lesz egy eszenciája, és majd a végén a produktum létrejön a művészeti termék. És nekünk nem marad más hátra, csak hallgatni és élvezni a különleges formáció muzsikáját, amit, még egyszer mondom, nem túl sokan tudnak fölülmúlni az egész világon.